Jó estét kívánok! Valószínűleg az egyik legkegyetlenebb dolog az életben, amikor egy szülőnek végig kell néznie azt, ahogy a gyermeke küzd az életéért. A ma esti vendégem több ilyen küzdelmet követett végig az elejétől a végéig. Ő ugyanis orvosként olyan gyerekekkel foglalkozik, akik daganatos, immunhiányos vagy egyéb betegségeik miatt csontvelő átültetésre szorulnak. Ez egy nagyon szomorú része az orvostudománynak, mégis az egyik legizgalmasabb, ugyanis a csontvelő átültetés kapcsolatban van az őssejtekkel, amely tudományos terület viszont a következő évtizedek legnagyobb felfedezéseit rejtheti. Dr. Kriván Gergelyt üdvözletem, örülök, hogy eljött hozzánk. És a kezemben van egy olyan kis prospektus, amit azoknak a szülőknek adnak oda, akiknek a gyerekei olyan helyzetbe kerülnek, hogy csontvelő átültetésre szorulnak. És engem két dolog, egyrészt nagyon megráz az a szikárság, mondjuk úgy, ahogy ezt a tájékoztatót összeállították, de két mondatot szeretnék kiemelni. Az egyik az, hogy 1986-ban először végeztek sikeres csontvelő átültetést, és a másik mondat pedig pár oldallal odébb van, hogy a gyógyulás esélye jelenleg még alacsony. Ez egy nagyon furcsa dolog lehet, hogyha egy szülő ezt olvas, hogy a gyógyulás esélye még alacsony. Mennyire alacsony? Hát ez nagyon változó. Rengeteg betegségben transzplantálnak világszerte és Magyarországon is, és ez nagyon függ attól, hogy mi a diagnózis. Hogy ha ezt a módszert, a transzplantációt mondjuk egy veleszületett immunhiányos betegnél alkalmazzuk, akkor 80% fölötti a gyógyulási esély. Ugyanakkor, hogyha egy úgynevezett szolid tumorban, amely nem azért szolid, mert hogy egy tömegben létrejövő betegség, mondjuk egy vesebdaganat vagy egy agydaganat, de nem a természete szolid, ebben alkalmazzuk, akkor ez lehet, hogy csak 40%. Ugyanis olyan betegeknél kell elvégezni a beavatkozást, akik más módon nem, vagy valószínűleg nem gyógyulnak meg. Tehát ott ez a 40%-os gyógyulási arány is nagyon jó, mert a hagyományos kemoterápia hát csak 20%. Esély. Hát ez kifejezetten magasnak tűnik ahhoz képest, hogy a beavatkozás nélkül mennyi esélye lenne valakinek túlélni. Vagy így legalábbis nekem most a leukémiásoknál például, tudom, hogy többféle leukémia van, de a leukémiásoknál mondjuk ott magas a gyógyulási arányszám? Ott magasabb a gyógyulási arányszám. Transzplantáció nélkül, hogyha viszont a kedvező prognózisú leukémiája van mondjuk egy beteg gyermeknek, akkor ez a 80% körül van ma Magyarországon, és mi azt a 20%-ot kapjuk meg a transzplantációs programba, akiket a hagyományos kemoterápia nem tudott meggyógyítani. A betegségük visszajött, recidívált, vagy eleve már olyan prognosztikai tényezőkkel rendelkezett, amely előrevetítette a sikertelenséget. Mondjuk a kudarcot. Mi egy ilyen tényező? Például nagyon magas fehérvés egyszámmal indult a betegség. Vagy van, ez a belobban a betegség? Ezt úgy hívják, nem? Ez hát, a hirtelen nagyon magas fehérvés. Hirtelen, igen. Vagy olyan immunológiai jellemzői vannak, a genetikai jellemzői vannak a betegségnek, amik előrevetítik arra, hogy nem fog reagálni jól a kemoterápiás kezelésekre. Azért maga látja ezeket a gyerekeket, az nagyon megrázó dolog lehet, nem? Eleve magával a betegséggel találkozni léptennyomon. Igen, bár mi ezeket a betegeket nem a kezdettől látjuk, hanem már néhány kezelési ciklus után érkeznek mondjuk a transzplantációs osztályra. Bár vannak olyan esetek, amikor ezek főleg nem hematológiai esetek, hanem immunhiányok, amikor mi kezdjük a betegek kezelését, és a transzplantáció az első lépés a gyógyulásnak az útján. Hát valóban így van, ilyenkor az ember érzi a feladatot, a kihívást, és ehhez hozzászoktunk, hogy ilyen családokkal találkozunk. Elmeséli a legnagyobb sikerét? Természetesen név nélkül is tudom, hogy az orvosi titoktartás köti, mondjuk valahogy úgy kicsit satírozva, hogy ezért érzékelhessük ennek a sikerét, ennek a folyamatnak? Hát nagy siker az első transzplantáció is, amit végeztünk, hiszen az a kislány, az már a nagylány felnőtt, és egészséges, jól van. De talán az volt nekem a egyik meghatározó, amikor volt egy 4 éves kislány, akinek egy nagyon-nagyon rossz indulatú leukémiája volt. Olyan típusú leukémia, ami nem gyógyul meg transzplantáció nélkül. Őt az egyik budapesti gyerekkórházban egy hónapon kezdte az intenzív osztályon, lélegeztették. A szülő eljött hozzánk, és azt mondta, hogy már annak is örülne, hogyha transzplantációs programba kerülhetne a gyereke. 3-szor búcsúzott el a gyermekét, és ment haza este vidékre, hogy másnap már nem lesz életben. Ennek ellen ez a kislány lejött a gépről, találtunk neki egy donort, egy felnőtt donort, ez a donor visszalépett, a transzplantációt nem sokkal, óriási kétségbeesés mindenki részéről, és találtunk egy köldökfél donort Barcelonában, és ezzel
végeztük a transzplantációt sikerrel, ennek most már 6-7 éve. Kimondhatjuk, hogy meggyógyult ez a kislány. És azért gyógyult meg, mert ő küzdött, vagy a csillagok szerencsés állása, vagy mi múlik ilyenkor? Mindenen múlik, a szerencsén is természetesen. Az, hogy ő küzdött és a szülei küzdöttek, az egy nagyon fontos dolog. Fontos a szakértelem is, a gyógyító csapat szakértelme. És még egyéb rengeteg dolog, hogy az a barcelonai graft az megfelelő volt. Az a helyzet, hogy orvosi titoktartás ide vagy oda, ez a történet megjelent Tóth-Martin érintettek című könyvében, és ez a kislány Virág. Igen. Ha jól sejtem. Tehát, hogy ez a kislány, az ő anyukája leírta ezt a történetet. És az anyuka leírta többször, hogy úgy érezte, hogy az orvosok lemondtak az ő lányáról, ami nagyon furcsa érzés volt. De mindezt ő nem negatívan írja le, hanem inkább csak mint felismerés. Utána küzdöttek tovább együtt önökkel, nagyon hálásan fogalmazott, és semmi rossz szándék nem volt benne, és ő mégis azt érezte, hogy lemondtak róla. Ezt hogy érezheti egy szülő, hogy önök lemondanak? Van ilyen, hogy lemondunk róla? Ezt valószínűleg azt érzi, hogy az orvosok is tehetetlenek. Tehát az valahogy átjön nyilván a metakommunikációból, hogy itt érezzük a problémát, de úgy tűnik, hogy a betegség súlyosabb, egy helyben járunk, toporgunk, nem megyünk előre, újabb és újabb nehezebb problémák jönnek, amiket meg kell oldani, és akkor ezekből megint problémák. Uh-huh. És az ember érzi azt, hogy egy helyben lépdel, nem megy előre. Ez nyilván a mi viselkedésünkön is látszik valamely módon, bár nem akarjuk, hogy ez látszódjon, de látszik. A szülő megérzi, fantasztikus, hogy milyen, és a gyerekek is megérzik. Engem még tudja, mi lepett meg? Ugyanebben a könyvben ön is beszél, és azt mondja, hogy vannak olyan helyzetek, amikor ön, ha most tényleg a reális esélyeket kérdezni valaki, akkor szíve szerint azt mondaná, hogy nincs reális esély arra, hogy a transzplantáció után felépül az a gyerek. De mégsem mondja ki ezt soha, hanem aki nagyon küzdeni akar, annak igenis meg kell adni ezt az esélyt, hogy lehet, hogy az esélytelenségből is, de élni fog. Ilyen példája is volt, azért mondja ezt? Vannak ilyen esetek, nyilván, hogy a nagy statisztikai számok nem ezt támasztják alá, de soha nem mondhatjuk azt, hogy egyáltalán esélytelen valaki. Mint hogy azt sem mondhatjuk soha, orvos szájból nem hangozhat el az, hogy biztos, hogy meggyógyítok valakit. Hát, ha valaki ezt hallja valakinek a szájból, akkor rögtön álljon fel és csukja be az ajtót, mert... Ilyen nincs. Tehát statisztikai valószínűségek vannak, és a kicsi esély is esély. Tehát, hogyha úgy döntöttünk közösen, egy szülővel, gyerekkel, hogy neki látunk, akkor mindenkinek maximálisan kell küzdenie, nem csak az orvosnak, a szülőnek, a gyereknek is. De ön látja az elején, hogy tehát lát egy jövőt mondjuk, ami történhet? Látja azt, hogy mi lesz a kifutása a betegségnek? Látja azt a gyereket 10 év múlva, vagy 5 év múlva, tehát hogy mi történhet ő vele? Nagyon gyakran látjuk, igen, ez így van. A transzplantáció, amit mi csinálunk, az egy tapasztalati szakma. Hát tankönyvekből megtanulni nem lehet. Ha az ember 15-20 évet csinálja, 20 éve mindén, akkor nagyon sok esetet látott. És valahogy megérzi azt, hogy melyik lesz az, ami sikerülni fog, és melyik az, amikor nem. Ezt persze nem közlöm a családdal, a szülővel, de az ember érzi. És ehhez próbálja azért a transzplantációs technikát is igazítani, hogy intenzívebb, vagy egy kicsit enyhébb technikával, mély módon csinálom a magát, a beavatkozást. És vannak olyan esetek, amikor az ember nagyon érzi, hogy nagyon nagy baj lesz, és hogyha azt látjuk, hogy egy beteg számára a beavatkozás egy nagyobb szenvedést okoz, mint az elfogadható és mint a várható gyógyulás esélye, akkor igyekszünk megbeszélni, hogy ennek nincs értelme. Tehát elvégezni hát minden áron, igen, van, amikor ez a biztos halál, de az sem mindegy, hogy ez hogy történik. Hogyha a gyerek hazamehet, és még egy fél évig otthon van, és játszhat, az még mindig sokkal jobb, mint hogyha az élet utolsó másfél hónapját szenvedések közepette egy kórházban tölti el, öröm és játék nélkül esetleg. Ezt mi azért látjuk, és ha ilyen helyzet van, azt próbáljuk jelezni, és próbáljuk érvelni. Akár a szülőknek. Elfogadják? Valaha elfogadja ezt egy szülő, hogy inkább menjen haza, és adjon még egy fél év boldogságot a gyerekének, de ne próbáljon megnyerni többet? Ritka, hogy ezt elfogadják, mert a szülő úgy érzi, hogy neki az a objektív felelősség, hogy a gyerekének mindenképpen az életét meg kell mentenie, de hát nem csak ez az élet, hanem az életnek van egy minősége. És hogyha ez elfogadhatatlan egy gyerek számára, akkor nem kötelező ezen az úton menni. Tehát vannak olyan esetek, amikor azt látjuk, és érezzük, mi is látjuk orvosok, hogy nem tudunk segíteni. Annyira erős a betegség, van rezisztens a terápiára, a kezelésekre, annyi egyéb társbetegség van, annyira nincs jó donor például,
hogy ezzel a donorral csak a problémák lesznek. De mielőtt belemennénk a részletekbe, mert természetesen ezek is érdekesek, a donor kérdése, vagy a maga a transzplantáció, vagy az utána lévő élet, vagy a minőség. Ha a sikerét megkérdeztem, meg kell kérdeznem a kudarcát is. Mi volt a legnagyobb kudarca eddig? Hát sok kudarcom volt, ezt mondani. Kudarc az is, amikor például egy egypetű ikerpárt transzplantáltunk. Ugye az a betegségük volt, genetikai betegség. Ugyanakkor azok az esélyekkel indultak, mind a ketten. Ugyanaz volt a donoruk, nem jó donor, de donor. Egyszerre csináltuk az egyik boxban, a másik boxban. Az egyik gyermek meggyógyult, a másikat elveszítettük. És egyébként kicsit itt a szerencsére is hadd utaljak. Az egyik gyerek a transzplantáció során összeszedett egy fertőzést. Ez a fertőzés beindította a donor sejteket, azokat a immunoaktív sejteket, és megtámadták az ő szervezetét. A másik esetben, a másik gyereknél, a másik boxban ez nem történt így. Egyik meggyógyult, másikat elveszítettük. Tehát ez nyilván kudarc, és ez megmaradt bennem. De számos egyéb kudarc is van, amikor az ember úgy gondolta, hogy ez most sikerülni fog, ez most jó lesz, és valami történt, amiatt ez nem sikerült. Ezeket a kudarcokat önöknek segít valaki feldolgozni? Mert azon gondolkodtam, hogy az ön munkájával kapcsolatban, hogy néha óriási siker a lehetetlenből visszahozni gyerekeket tényleg az életbe, de közben azért akárhogy is, de ott van az a lehet, hogy 20, lehet, hogy csak 30%-nyi beteg, aki viszont már nem él tovább, tehát meghal, akit eltemetnek, akinek vagy elmegy a temetésére, vagy nem megy, akinek a családjának meg kell mondani, hogy nincs tovább, hogy vége. Szóval, hogy a halál folyamatos közelsége, és annak a megélését látni másokon, hogy ez azért az embert lelkileg nagyon megviseli önt is, és a kollégáit is, a nővéreket is, az ápolókat, mindenkit. Hogy ezt önök hogy dolgozzák fel, vagy mit csinálnak, hogy kibeszélik, elmennek a temetésre, vagy mi az, amit ilyenkor az ember csinálhat, hogy megszabaduljon a, mondjuk az önmaga hibáztatásától? Természetesen megérint mindenkit egy gyerek elvesztése, de valahol belül igyekszünk fölkészülni rá. Részben mi már, hogyha látjuk, hogy mi fog következni, korán leülünk a szülőkkel, sokat beszélgetünk, közösen dolgozzuk föl azt, ami be fog következni. Én temetésekre nem szoktam elmenni, talán kétszer voltam ott. Ez már nem a mi dolgunk, az a családé, az az esemény. Mi megtettünk mindent, vagy érkeztünk. És kétszer miért ment el? Ez az elején volt még, az első években, amikor még felkészülete voltunk egy-egy ilyen kudarcra, és még jobban úgy éreztük, hogy nekünk ott is ott a helyünk. Azóta ezt nem érzem így. Nyilván ott kell lenni a szülők mellett, és segíteni őket, de próbáljuk mi egymás között, a gyógyító csapat is próbálja ezeket a terheket szétosztani. Tehát nem mindig ugyanaz a kollégám, nem mindig én, hanem mindig másik viszi azt a problémát, és akkor mindenki kap eleget, a jóból kap eleget, sajnos a rosszból is. Tehát próbáljuk egymás között is, és én nagyon büszke vagyok az osztályban, nagyon-nagyon jó csapat dolgozik ott, pszichológusoktól, orvosok, és ápolónők, és segítő csapat, és mi el szoktunk járni, közösen programokat csinálunk, egyébben kétszer elmegyünk, van egy kis csapatépítő tréningre, most is voltunk Bakony Bélen, Debrecenben. És mit decemberben. Csinálnak olyankor? Erről beszélnek, vagy egész másról? Van, hogy egész másról, és van, hogy volt ott velünk valaki, aki ezt profi módon hát levezényelte. És meg együtt el szoktunk menni időnként, programjaink vannak, van egy saját belső levelezési listánk, ahol szoktunk egymással levelezni, ápolónők, orvosok is rajta vannak. Tehát mondjuk ezek a jó kapcsolatok segítenek abban, hogy együtt éljék át a kudarcokat. És még egy nagyon fontos dolog, a meggyógyult gyerekek. Tehát ha az ember lemegy az ambulanciára utána, és azt látja, hogy igen, 8 éve, 10 éve transzplantáltuk ezt a kislányt, kisfiút, és látom azt, hogy itt van ő, sokszor nehéz hetek, hónapok után akkor az ember azt mondja, hogy hát igen, és akkor próbálja elfelejteni a másikat, aki nem sikerült. És esküvőre ment már el olyas valakinek az esküvőre, aki önöknél gyógyult meg? Esküvőn nem voltam, de voltam szülésnél. Szülésnél? Olyas szülésnél, valaki szült, tehát egy kislány volt önöknél, és később anyukává vált. És anyukává vált, és ilyennél voltam, és nagyon büszke voltam, hogy most már két gyermeke van ennek a kislánynak például, de több unoka is van már, akik úgy értem, hogy unoka, tehát az általunk transzplantált gyerekeknek a gyerekei. Ezek nagy örömök természetesen. Valahogy úgy van, hogy egy család egy-egy ilyen beavatkozás után örökre velünk marad. Tehát ezt úgy értem, hogy bármi bajuk van, egy évtized elteltével is akkor is visszajárnak. Tehát az első dolog, amikor megtudta ennek a kislánynak és az édesanyja,
a valódi nagymama, hogy gyermeket vár a lánya, az első dolog engem hívott, és azt mondta, hogy nem lesz ebből baj. Hát persze, aggódik. Aggódik, és mondtam, hogy nem lesz ebből baj. Nagyon örülök, és akkor ők feljöttek Budapestre, és ragaszkodtak hozzá, hogy itt történjen a szülés Zalaegerszegen Budapesten, mert hogy itt van a... Ez a kötődés nyilván kialakult, tehát nem csak a betegség hosszú ideje alatt, meg a transzplantálás hosszú ideje alatt, a steril szoba, egy csomó minden van, ami nagyon hosszú ideig elnyúlik, de hogy utána is még van lehetőségük beköltözni egy házba, és az önök segítségével ott átélni azokat a tényleg nehéz időszakokat, ami utána következik. Ugye az borzasztó érdekes, hogy a szülők visszaemlékezéseiből én azt szűröm le, hogy az első sok, vagy az első igazi óriási sok az pont az, amikor kimehetnek végre a kórházból. Hogy úgy érzik, hogy hirtelen minden az ő felelősségükké válik, és nem tudják ugyanazt a steril környezetet biztosítani, ugyanazt a profizmust, amit a kórházban a beteg gyerek megkapott. Otthon nem tudják ugyanezeket a feltételeket, és ebben óriási segítséget adnak önök, és valahogy így alakulhat ki a hosszú kapcsolat, vagy én azt gondolom, az egymásra utaltság. Elképzelhető. Valahogy azért nekünk orvosoknak, főleg aki gyerekonkológiával, hematológiával foglalkozik, nem lehet egyedül csak a gyereket kezelni és a gyerekre figyelni, hanem az egész családra oda kell figyelni. Arra az egész környezetre, amiben ez a gyerek él, lelki, pszichés, szociális, társadalmi környezetre, mert a kudarc néha abból adódik. Nem a betegségből, hanem az egyéb tényezőkből, hogy valaki visszakerül hozzánk, például egy fertőzéssel. Hogy nem voltak jók az otthoni körülmények, nem figyeltek oda hozzá, oda rá. Ebben segít ez a ház is, és ez a kezdettől egy segítség, hiszen akkor megérkeznek mondjuk vidékről a László kórházba, akkor nincs hol lakniuk. És az édesanya természetesen, ehhez mi is ragaszkodunk, ott kell, hogy legyen a gyereke mellett a transzplantáció során, hónapokon keresztül, de pihennie kell, fürödni kell, enni kell, mosni kell. Ezeket a feltételeket nekünk kell megteremteni a számukra, és ez a ház ezt szolgálja. Menjünk picit vissza az orvosi kérdésekhez. Az, hogy valakinek legyen egy csontvelő donorja, az ma nehéz dolog? Kevés donor van? Hát, hogy a legoptimálisabb donor az a testvérdonor. Hát ezt a választ tudjuk, kevés a testvér, tehát a családokban kevés a testvér. Elég egy adatot mondani arra, hogy van egy transzplantációs bizottság, amely eldönti, hogy kit kell transzplantációs, kit nem, és kinél indítanak donorkeresést. A beterjesztett betegeknekből 71%-a már eleve úgy, hogy nincs donora a családban, nincs potenciális donor, nincs testvére. És akkor ilyenkor indul az, hogy elkezdünk keresni valakinek a nemzetközi regiszterekben egy hasonló immunológiai antigén rendszerrel rendelkező szemét, aminek hát kicsi az esélye sokszor, tehát ezért fontos, hogy nagyon sok regisztrált donor legyen, 13 millió, 14 millió regisztrált donor van világszerte, nekünk hozzáférésünk van ehhez a sok donorhoz, és hát nagy számok törvény alapján azért adódik, és az esetek többségében adódik donor. De ön egyébként mondjuk helyesli azt, amikor egy gyerek szorul egy ilyen átültetésre, és azért az anyuka úgy dönt, hogy vállal egy következő gyereket, egy testvért, aki azért jön világra, hogy donor legyen? Ezt így nem helyeslem. Minden gyerek azért szülessen meg, mert szeretnék a szülei őt magát. Nem azért, hogy donor legyen, hanem önmagáért. Ha valakiben így fogalmazódik meg, hogy én szeretnék egy gyermeket, akit utána szerethetek ugyanúgy, mint a másikat, és fölnevelek, akkor igen. De még két dolgot ezt hagyd tegyek hozzá. Az egyik az, hogy az a születendő testvér, az nem biztos, hogy alkalmas lesz donornak. 25% esély van. De még mindig a legnagyobb esély mindig. Van. Másik pedig az, hogy amikor egy leukémiás gyereket kezelnek, és az anyuka ott ül az ágya mellett, és terhes, és próbál mindent megadni annak a gyereknek, aki ott szenved, az nem egy ideális helyzet egy terhesség számára. Tudom, hogy mennek ki, és ott dohányoznak, és stresszelnek, és nem egyszer látom azt, hogy koraszülő gyerekek születnek. Ha egy baba már méhen belül nem kapja meg azt, amit igazán megkaphatna az édesanyjától, egy egészséges életmódot egyébként. Hát igen. Bár ez is egy nagyon megrázó helyzet, amikor egy anyuka úgy dönt, hogy jó, ezért vállalok még egy gyereket, igen, hogy megmentsem az előzőt, és szóval ez sem kevés lelki problémát okozhat. De egy picit vissza a donorokhoz. Ugye azt mondta, 13 millió regisztrált donor van világszerte. Igen. Ez nem tűnik nagyon soknak. De nem is kevés, mert azért ebből már elég jó eséllyel több, mint legalább 60-70%-os eséllyel lehet találni valakinek donort. Hát jó, az még mindig csak 60-70%, de én azon gondolkodtam, utána néztem az Országos Vérellátóközpont honlapján, hogy
hogy mi is kell ahhoz, hogy valaki donor legyen. És akkor azt láttam, hogy először csak egy vérvizsgálat, akkor beteszik az embert a rendszerbe, és aztán, ha alkalmassá válik, akkor jön a procedúra. Tehát, hogy akkor be kell feküdni kórházba, akkor az embernek itt deréktájon két szúrása lesz, akkor az legalább 2-3 napnyi mozdulatlanság kórházban. Szóval, hogy olyan kellemetlenségekkel jár, és egy elég hosszú teljes felépüléssel a donor számára, érdekes módon, amit lehet, hogy nem vállalnak be az emberek az utolsó pillanatban, amikor ott állnak a küszöbén annak, hogy segíthetnének. Ez most már nem egészen így van, ez régebben így volt. Ez is hívták csontvelő transzplantációnak, hiszen csontvelői vérképző sejteket magában a csontvelőből vették. Most már az esetek 80%-ából nem a csontvelőből veszik, hanem a keringő vérből. Ez azt jelenti, hogy simán levesznek tőlem simán vért? Simán levesznek vért, igen. És abból megtalálják azokat az őssejteket, amelyekre, vérképző sejteket, igen, amelyekre szüksége van a betegnek. Tehát néhány napon keresztül kap olyan injekciókat a donor, amely az őssejteket kvázi kikergeti a keringő vérbe, és a vérellátó állomáson, vagy ott a transzplantációs osztályon két vénát szúrnak, és ahogy a ferezésben a vérlemezkéket adják a donorok a betegek számára, ugyanúgy gyűjtik le az őssejteket, miközben a donor nézi a tévét, vagy éppen zenét hallgat. Tehát egy néhány órás beadkozás a véradáshoz jobban hasonlít ez, mint bármi máshoz. Na de utána a teljes egészségessé válás az megint egy hosszabb idő, nem? Hiszen újra el kell kezdenie valahogy a csontvelőnek termelni ezeket az őssejteket, vagy tévedek? Hát amikor valaki ad, akkor a csontvelői őssejt készletének az 1%-át minimális, és óriási, ezeknek az őssejteknek nagy részét nem is használjuk fölértünk során, csak egy kis részét. Tehát ez, mintha vért adnánk, csak ez a vér speciális helyről származik, a csontvelőből. És mellékhatásai lehetnek ennek a folyamatnak? Hát átmeneti kellemetlenségei, tehát a szúrással járó fájdalom, az nyilván, hogy ezeknek az injekcióknak, amelyek ilyen úgynevezett citokin injekciók, ezek picit az influenzára jellemző tüneteket, csontfájdalmakat, izomfájdalmakat, fejfájást okoznak. De én azt gondolom, hogy ez eltörpül amellett a lelki plusz mellett, amely azt jelenti, hogy én vagyok az a személy, aki valakit megmenthet, meggyógyíthat, és az én sejtjeim élnek tovább valakiben, tehát az én vérem fog valakiben keringeni. Ön benne van ebben a donorrendszerben, mint én donor? Nem vagyok benne. Miért nem? Ezzel igazán nem gondolkoztam el, hogy miért nem jelentkeztem én donornak, sőt, mitől véradó sem vagyok. Miért nem? De érdekes. Pont maga, aki ott van nap, mint nap, és segít. Igen, ez tényleg így van, de ennek ellenére én úgy látom, hogy még a kollégáim sem. És nem is nagyon tudom, hogy van-e gyerekhematonkológusok között is rendszeres véradó, vagy van-e csontvelő donor, szerintem senki, vagy nagyon kevesen. Nem tudom, mi ennek a magyarázata. Szerintem annyit foglalkozunk ezzel, és annyit dolgozunk, hogy eszünkbe se jut, hogy hát tulajdonképpen mi is jelentkezhetnénk. Na most érti, hogyha én csak nézem ezt a műsort, akkor azt mondom, hogy hát még ő se, akkor én miért? Akkor én miért? Hát igen. Győzzön meg. Hogy miért? Uh-huh. Hát azért, mert nem tudhatjuk azt, hogy nekünk mikor lesz szükségünk hasonló, mikor leszünk hasonló helyzetben, és mikor lesz szükségünk egy másik ember segítségére. Például véradóként is nagyon sokan azért mennek el, mert tudják azt, hogy bármikor ők is rászorhatnak. A másik nagyon fontos az, hogy az ember ezt az altruizmust, ezt átélheti, hogy mind donor. Mi ezt az altruizmust, és lehet, hogy ez a magyarázat, ezt nap mint nap átéljük a munkánk során. Tehát ez a fajta igény nem is fogalmazódik meg bennem, hogy nekem más módon is segítenem kell a betegeket, hiszen minden nap segítem őket azzal, hogy a szabadidőm és a munkám jelentős részét arra áldozom, hogy gyűjtök a Demeter házra, hogy legyen. Tehát ugye ez a ház, ahol és itt lehet, hogy ez az, ami a magyarázat, hogy akik a gyerek hematonkológiában dolgoznak, azok altruista emberek. Nagyon sok mindent feláldoznak, feladnak és odaadnak másoknak, és ezért nem várnak el semmit. A donorok is ilyen emberek, csak ők, nekik nincs az a lehetőségük, hogy közvetlenül a beteg ellátás kapcsán éljenek ezzel. Jó, tehát azt mondja, hogy ez már nem olyan fájdalmas dolog, mint volt. Mindom. Tehát éppen ezért megérni donornak lenni. Egyébként szerintem ez egy meggyőző ér, mert mindenki ezzel szokott érvelni, de hát fáj és hosszú idő, amíg az ember fölépül a donorságból tulajdonképpen. De ugye azt mondja, hogy 60-70%-ban már találni egy ilyen 13 milliós bázisnál donort, és akkor ott van az a 30-40, akik nem. Ők azok, akiknek segíthet a köldök zsinórvérből levető sejt? Nem a sajátjuk, hanem valaki másé?
Igen, ők lehetnek, és itt további 15-20%-ot hozzá lehet tenni, mert van, akinek még az sem segítség. A közösségi köldökvérősebb bankok tényleg egy óriási segítséget jelentenek világszerte. Magyarországon ugyan nem, mert nincsen, de Szlovákiában, Csehországban van. Ez azt jelenti, hogy az országok működtetik? Tehát úgy igen. Közösségi, hogy egy-egy ország közösségi vérbankja, vagy ilyen ősök igen, bankja? Mint ahogy van az országos félrelátóban vérbank is, és hogyha valakinek szüksége van rá, mert balesetet szenved, és vérre van szüksége, akkor onnan kap vércsoportban egyező vért. Ugyanígy kellene egy ősebb banknak is lennie, hogy akinek szüksége van rá, mert leukémiás, mert immunhiánya van, és nincs donor a családban, vagy a 13 millió élő donor között, akkor innen kaphasson. Sőt, mi már a kisgyerekek esetében inkább választjuk a köldökvérdonort, mint a felnőtt donort, mert hogy kevesebb kockázata van egy köldökvér átültetésnek, mint egy felnőtt donortól származó transzplantációnak. De ez olyan egyszerű, hogy a felnőtt donor már átment egy csomó fertőzésen az életében, tehát szennyezettebb gyakorlatilag az az őssejt, amit ő adni tud? Részben így van, tehát például a herpeszvírus fertőzéseken átesünk mindjárt bizonyos életkorunkig, és utána ez a vírus bennünk él, és időnként előjön, és a herpeszvírus csárba tartozó vírusok például a fejvérsejtekben is benne vannak, és amikor ezt beadjuk a grafttal együtt, akkor éppen akkor a grafttal együtt fertőzöm a beteget, aki eddig nem volt nem szenvedett el, és ezek a vírusok sok bajt tudnak okozni immunhiányos betegekben. Ez az egyik. Másik probléma pedig, amiért jobb mondjuk egy köldökvér az, hogy egy fiatal embertől származik, aki éppen most született meg. Ő nem volt még terhes, nem kapott vért, nem találkozott idegen más személyekből származó antigénekkel. Egy olyan immunrendszere van, ami nincs felhergelve, nem voltak fertőzései. Tehát amikor beadom ezt az immunrendszert, beadom ezeket a sejteket egy betegnek, kevésbé fogja támadni ezt a beteget, toleránsabb lesz. Tehát nem lesznek olyan immunológiai szövődmények, vagy kisebb eséllyel, amikre egyébként számítani kell egy felnőtt donor esetében. És olyan nincsen, hogy az én saját köldökzsinórvéremből levett őssejteket tudom később hasznosítani, akár egy ilyen betegség kapcsán? Nagyon-nagyon kicsi erre az esély, ugyanis rengeteg olyan betegségben transzplantálok, ami genetikai betegség. Akkor a legyűjtött sejtjeim is tartalmazzák ezt a génhibát, tehát azzal transzplantálni nem nagyon lehet. Másik gyakori indikáció a rossz indulatú hematológiai betegségek gyermekkorban. Itt hát még egy 3 éves gyereknek miért van leukémiája? Nyilván, hogy nem azért, mert a környezeti hatások az elmúlt években, hanem azért, mert ennek egy genetikai öröklött oka van. Ez a genetikai öröklött azokban a sejtekben, ami le van téve, ott van. Másik pedig az, hogy ami gyógyít egy rossz indulatú betegségben a transzplantáció során, az a beadott sejteknek az immunológia hatása. Ugyanis amit a gyógyszeres kezeléssel nem tudtam elpusztítani, mondjuk blast sejteket, daganatos sejteket, és a saját immunrendszerem se tudta meggyógyítani, meg tudott meggyógyítani, azt a donor sejtek meg tudják tenni immunológiai hatással. Elpusztítják azokat a blastokat, amiket a kemoterápia nem ért el. Tehát ez egy immunterápia. A saját sejtjeim erre nem lesznek alkalmasak. Tehát gyakorlatilag, amivel reklámozzák ezeket a bankokat, mert néhány bank van egyébként, csak nem közösségi, meg nem ingyenes, meg nem csak ilyen saját felhasználásra, az hamis. Tehát hamis az a tévképzet, hogyha én a születendő gyerekem köldökzsinórvéréből lefagyasztatok őssejtet, vagy nem tudom, hogy van, tároltatok őssejtet, hogy később én azt bármikor is használni tudnám, mert semmire nem jó. Részben igaz, inkább így fogalmaznék. Nagyon korlátozottak azok a körülmények, amikor ezek felhasználhatók. És sokkal-sokkal nagyobb esélye van arra, hogy ezt sose fogom felhasználni, mint az, hogy föl fogom használni. Tehát mindig az értéket, a cost-benefit, mindig azt kell nézni, hogy milyen, amit én ebbe beleteszek anyagilag pénzben, az visszajön-e valamilyen módon. Van-e, ha nekem 3 millió forintba kerülne vagy 300 ezer forintba kerülne mondjuk egy lottójegy, vagy bárkinek, senki nem vásárolna a lottót. Pár száz forintért megkockáztatja azt a bizsergető érzést, hogy elgondolja egy hétig, hogy mit fog venni ebből a sok pénzből, amit nyerhet. Tudja azt, hogy nekem ez ennyit megéri. Tehát azt mondja, hogy annyi az esélye annak, hogy föl tudom használni a saját köldökvéremből lefagyasztott őssejtet, mint a lottó ötös? Hát annál talán nagyobb, hát azért a lottó ötös nem olyan kicsit. Mondjuk lottó négyes. De mondjuk a lottó négyes, akkor hasonlíthatjuk talán. Ez így van. Egy a több tízezer szokott lenni annak az esélye, hogy erre szükség lehet. Uh-huh. Úgyhogy megoszlanak a vélemények, ki hogy számol, de nagyon kicsi. Az ön gyerekeinek, ugye van 3, lefagyasztatta? Nem. Meggyőződésből, tehát hogy nem. Igen. Hát 15 hónapos a legkisebb. Hát akkor bőven megtehették volna. Bőven, persze. Érdekes, hogy ez is egy ilyen példa, hogy önök ezzel nem értek, de egy kicsit visszakanyarodva ehhez, akkor ez pusztán biznisz?
Hát van benne nyilván anyagi elképzelés, és elsősorban, ha valaki egy privát céget üzemeltet, akkor nyilván, hogy ez egy fontos dolog. Hogy ebben mennyi egyéb szempont van, azt tőlük kellene megkérdezni, ezt nem tudom megmondani, de nyilván, hogy hát ebben van egy anyagi megfontolás is. De ugye ők arról beszélnek, hogy a jövőben fejlődhet arra az orvostudomány, hogy esetleg mondjuk ezek az őssejtek alkalmasak lesznek arra, hogy nem tudom, aztán májat állítsanak elő, vagy bármi mást, amire esetleg szükségünk lehet. Természetesen igen, de ezek csak lehetőségek. Ugyanakkor a tudomány elsősorban azoknak az embereknek akar segíteni, akik hát a közeljövőben, vagy a közeli évtizedben esetleg betegek lesznek, és az ősejtjeikre szükség lesz. Például szívinfarktus szenvednek, és ezek nem ezek a kisgyerekek. Tehát igyekeznek, már olyan kutatások vannak, amelyek például a bőrben levő ősejteket próbálják visszafiatalítani, és esetleg más irányba differenciálni. Tehát azokon a milliókon, milliárdokon, akiknek ez hamarabb jelent problémát, mint egy újszülött számára, hogy segítsenek, és ezek a kutatások ugyanígy ígéretesek lehetnek, mint esetleg a levet köldökvérősetben levő ősetekre való még kutatások. Még egy fontos kérdés van, és ez, hogy ön szerint Magyarországon miért nincs ilyen közösségi bank? Tehát, hogy mi kéne ahhoz, hogy legyen? Csak szándék, vagy pénzkérdés, vagy mentalitás, vagy mi múlik? Ezeken múlik, amit említett, tehát részben van anyagi része, de elsősorban úgy érzem, hogy szemléleti része. Tehát én nagyon fontosnak tartom, hogy van nemzeti vérkészletünk, és ez egy közösségi alapon működő dolog. Kellene egy nemzeti ősejtkészletünk is, amit hát szüléseknél kidobnak, és nem fagyasztanak le, és mennyi emberen segíthetne, és miért kell nekünk megvenni Barcelonában, vagy Szlovákiában, vagy Prágából egy ősejt, egy graftot, egy köldökfél graftot is idehozni egy magyar gyerek számára, amikor ezt mi magunk is megtehetnénk, és az sokkal többe is kerül. Másrészt azt is tudni kell, hogy minden populáció, minden országban bizonyos antigének gyakrabban fordulnak elő, hiszen mi egymás között hát házasodunk, nemzünk gyerekeket, nagyobb eséllyel lehet találni abban a populációban, mi élünk, valakinek megfelelő alkalmas donort, mint egy mondjuk egy spanyol regiszterben nyilván. Ez egy érdekes dolog, mert akkor innentől kezdve a kisebbségek kérdése is felmerül, tehát hogy Magyarországon a cigány származású emberek van-e esélyük arra, hogy találjanak például donort? Ez nagyon így van. Tehát kisebb az esélyük, mert részben zárt populációt képeznek, gyakrabban egymás között nemzenek gyerekeket, és ugyanakkor ők is betegek lesznek, leukémiásak lesznek, stb. Viszont kevesebben vannak a felnőtt regiszterekben, sőt világszerte a regiszterekben, akiknek ez az genetikai állománya van. Ha le tudnánk gyűjteni ilyen gyerekektől köldökvér egységeket, betéteket, nagyobb eséllyel tudnánk itt is segíteni. Akkor ez is egy nagy kihívás. Nagy kihívás, így van. Hogy egyszerűen szükség volna roma emberek donorságára, igen, köldökvérére, és akármi, tehát a gerinc vagy a csontvelőjére is, igen, nagyobb szükség, igen, lenne. Igen, tehát aki esetleg hallja, az menjen és csinálja, mert aztán később ő az, aki segíthet. De most akkor az általános témához visszakanyarodva egy kicsit, az őssejtek témájához. Ugye már egy ideje foglalkozunk ezzel, már egy ideje beszélünk arról, hogy milyen lehetőségek vannak az őssejtekben. És hétről hétre újabb és újabb felfedezésekről olvasni, tehát mondjuk például azt, hogy a köldökzsinórvérből levett őssejteket fel tudják szaporítani, ezáltal már nem csak 40 kilós gyerekeknek lesz elég, ami abban benne van, hanem nagyobb tömeggel, idősebb korú embereknek is. Tehát, hogy egyre több fejlődés van ezen a téren. Ön szerint most merre megy ez a tudomány, vagy milyen irányokat lát benne? A köldökvérek felhasználása világszerte nő. Egyre nagyobb arányban használják a köldökvért, mint forrást transzplantációs célra, és egyre nagyobb számban, sőt már nagyobb számban végeznek felnőtteknél köldökvér átültetés, mint gyerekeknél. Két lehetőség van, az egyik az, hogy két köldökvér betétet adnak, tehát két köldökvér graftot adnak egy felnőttnek, két különböző szemétől származó sejtek érkeznek egy harmadikba, nem érdekes ez, vagy pedig elkezdik szaporítani a sejteket. Ez utóbbi még klinikai kutatás fázisában van, már mi is végeztünk ilyen átültetést, mind a kettőre van példa, amit említettem, és csináltunk itt Budapesten a László Kórházban. Tehát ezek a jövő útjai, ezeket mindenképpen alkalmazni kell, csinálni kell, mert kitágul, és olyan a lehetőség, olyan beteg száma és a transzplantáció lehetőség, akiknek eddig nem volt donoruk, és azért nem érhettek, hogy nem gyógyulhattak meg, mert nem volt kitől. De el tudja képzelni, hogy eljön ez a pillanat, hogy mesterségesen állítunk elő őssejteket, amelyek aztán beültethetőek lesznek különböző betegségek alkalmával, és a donorok szerepe hátrébb szorul?
Hát olyan lehetőség van, hogy ha nekem nem működik jól mondjuk a csontvelőm, akkor esetleg, vagy lesz ilyen lehetőség, akkor saját más típus őssejtjeimet alakítsák át majd később vérképzősejtek, és ezt visszakaphassam. De nagyon sok betegség, hogy említettem, genetikai betegség. Tehát ott mindig rászorulunk egy másik szemére, aki tud nekünk egészséges őssejteket adni. Tehát így mindig kell a donor. Azért kell, igen. Bár előfordulhat olyan, hogy hangsúlyosabb lesz a saját magunknak adható őssejt, vagy mondjuk igen, így, igen. Hogy ez egy irány? Hát például szívizominfarktusok után végeztek ilyen kutatásokat, igen. Magyarországon végeztek, lábszárfekélyekben biztató eredmények vannak, ahol a saját vérképző őssejteket használták föl, mondjuk egy másik típusú betegség gyógyítására. Még ilyen zebrahalakról olvastam például, ahol valamilyen embrionális állapotban megtalálták azokat a sok funkciós, tehát még bármire fordítható őssejteket, amelyekből akár vérképző őssejteket is elő lehetett állítani. Tehát a kutatások folyamatosan zajlanak, már minél korábbi állapotban, hogy honnan jönnek ezek az őssejtek, ez érdekes. Ez ön figyelme a 80-as években terelődött erre a területre? Igen, én a 80-as években a gyermekklinikán dolgoztam, mint gyerekgyógyász, és egész nagyon érdekes egyébként, hogy én hogy kértem a transzplantációval kapcsolatban. 86-ban immunhiánnyal foglalkoztam, és beküldtek egy kis gyereket, akinek fél éves volt, és nagyon súlyos fertőzései voltak. És hát elkezdtük vizsgálni, de nagyon hamar meghalt, néhány héten belül. És hát akkor született ebbe egy közlemény is, mint kiderült, nem volt immunrendszere. És, úgy, ahogy semmi. Semmi. És hát arról, hogyha egy ilyen családban még egy ilyen gyermek születik, azt hát erre vigyázni kell, donort kell nekik esni, transzplantálni kell, és született két éve később egy gyermekük, egészséges volt, az a vizsgálatok ezt mutatták, és 91-ben született a harmadik gyermek, aki ugyanazzal a betegségben szenvedett, mint az első, és az akkor két éves testvér alkalmas volt donornak, és ő volt az első gyermek, akit megtranszplantáltunk a László kórházban, akkor épült az osztály, és én átmentem a klinikáról a László kórházba dolgozni, és transzplantációval foglalkozni, és azóta is ott vagyok. Uh-huh. De akkor már érezte, hogy ez az a tudományterületemben nagy fejlődések láthatók majd? Hát nem éreztem én azt, akkor még. Én azt éreztem, hogy immunhiányos betegekkel foglalkozom, és az immunhiányos betegeket így lehet meggyógyítani. És akkor utána csodálkoztam úgy igazán rá, hogy hát ezt a dolgot elsősorban hematológiai betegségben kell csinálni, a transzplantációt, jöttek az egyéb betegségek, és az ember akkor kezdett el hematológiával, onkológiával foglalkozni. Úgy az ember belesodródott lényegében a hemato-onkológiába a transzplantáció révén, és hát most már az immunhiányos betegek nagyon szűk tortaszeletet képeznek ebben a nagy kerekben. Nagyon kevés ilyen beteg van, és főleg hematológiai, leukémiás, daganatos betegekkel foglalkozunk. De az, hogy immunhiányos gyerekekkel találkozott ön is először, vagy egy immunhiányos család, vagy genetikai állományra rendelkező családdal, ez mit jelent egyébként, hogy az immunbetegségek egyre gyakoribbak, azzal együtt, ahogy a környezeti ártalmak egyre nagyobbak, vagy egyre nagyobb esélyünk van-e, vagy csak egyre inkább fölismerik már az orvostudomány, hogy immunhiányos betegekről van szó? Ezek a vele született immunhiányok, ahol a transzplantációt végzőben hiányzik egy gén, ezért nem működik az immunrendszer, és nem tudunk védekezni a fertőzések ellen. Ugyakkor az immunhiányos beteg száma, vagy szekunder, vagy immunhiányos beteg száma, az már szerzett, nő, ugye? Szerzett immunhiány, azért nő örült mennyiségben, mert rengeteg beteget kezelünk, autoimmun beteget, dagantos betegeket, olyan szerekkel, olyan gyógyszerekkel, amelyek gyengítik az immunrendszert, és ebből adódnak a problémák. És vannak ugye vírusfertőzések is, mint a HIV vírus, ami megint csak immunhiányt okoz, és nem kevés embert sújt ez a betegség. Tehát maga az immundefektus, az immunhiány egy meghatározó dolog lett a mai életünkben, részben a kezelések miatt, mint hát egy az orvosi működésünk mellékhatása, részben pedig hát vírusfertőzések, az életmód és egyebek miatt. Lehet, hogy nagy butaságot kérdezek, de ez azt is jelenti akár, hogy a HIV pozitív betegek csontvelő transzplantációja vagy őssej transzplantációja megoldaná a betegségüket, hiszen immunrendszert építene? Volt egy véletlen megfigyelés, amikor kiderült, hogy egy transzplantáció után egy HIV pozitív beteg meggyógyult, de önmagában a HIV pozitivitás az inkább kizáró ok.
egy transzplantáció beavatkozásnál, de volt egy ilyen megfigyelés, publikálták is, hogy egy ilyen beteget meggyőzött a transzplantáció, nem tudták, hogy ugyanis, hogy ő ebben a betegségben szenved, nem derült ki, és meggyógyult. Na de várjon, akkor lehet, hogy ezt tudatosan csinálnak, akkor sorra gyógyulnának meg a HIV pozitív betegek. Nem egészen így van azért ez. Nyilván, hogy ez a megfigyelés, ez arra indítja az orvosokat, hogy ezzel foglalkozzanak legalábbis elméleti szinten mindenképpen, és nézzék meg azt a lehetőséget, hogy ez gyakorlatban hogy valósítható meg. Ja, értem, de hogy ezek szerint a HIV pozitívnak lenni, akkor is kizárók. Igen, de jelenleg igen. Ez egy nagyon furcsa dolog, tehát hogyha megvan az esélye, hogy meg tudnánk gyógyítani ezt egy beültetéssel, akkor miért kizárók a betegség, amit meg tudnánk szüntetni? Azért ez a vírus, ez tovább ér és megfertőzi a graftot is, amit beadok, tehát azokat a sejteket is megfertőzi. Tehát agresszívebb maga a vírus, mint... És a beteg nem gyógyul meg a fertőzéséből, tehát túlél benne a vírus fertőzés. Hogy ebben az esetben ez miért így történt, azt hát nyilván azt kutatják, és azt, hogy ez egy különleges egyedi eset volt, milyen egyéb jellemzők voltak ennek a hátterébe, és ki lehet esetleg azt a csoportot válogatni, választani, akár a HIV pozitívak közül is, ahol ezt érdemes megcsinálni. Hát ez egy érdekes kísérlet lenne, vagy egy érdekes, nem tudom, felfedezés. Igen. De ebben a könyvben, amiről már utáltam, az Érintettek című könyvben, ön beszél arról is, hogy egy kicsit nehéz az az életében, vagy összehangolni azt az életében, hogy ön egyszerre orvos is, tehát ugye a betegekkel is kapcsolatban van, és egyszerre ön az, aki ennek az osztálynak az arca is, ennek az egész konglomerátumnak, tehát ön az, aki tárgyal adott esetben bizonyos, akár szponzorokkal is. Ez mondjuk milyen százalékban oszlik meg az életében, a betegekkel való beszélgetés és a szponzorokkal való beszélgetés? Inkább úgy mondanám, hogy az alapítványi munka, vagy az a munka, ami nem közvetlen a betegellátáshoz csatlakozik, bár tudnék én szponzorokkal beszélgetni, mert lennének, akkor szívesen beszélgetni. De nincsenek egyáltalán? Hát nem olyan sok van. Van azért persze, de nem olyan nagyon sok. Tehát általában 20-30% az embernek a munkaidőnek ami nem a közvetlen betegellátás. Nyilván, hogy ez egy osztályos orvos esetében, ez nyilván más arány, de egy osztályvezető esetében, meg az egyéb társaság és egyéb funkciók, amik nem a közvetlen betegellátáshoz tartoznak, azok már elég nagy részt képviselnek. Nem muszáj csinálni, mert különben hát nem lesznek meg azok a feltételek az osztályon, amiket az ember optimálisnak tart a betegek ellátásához. Mik az optimális feltételek? Hát azok, hogy én a beteget biztonságban tudhassam. Tehát monitorizálva legyen, élettani paramétereit lássam, ha valami baj van, akkor olyan eszközöket vethessek be, amelyek biztonságosak és jók rendelkezésre. Tehát az eszközök, a technológia, a technika, az elsősorban a fontos? Eszközök nagyon fontosak. És azok honnan vannak? Hát túlnyomó részt azért alapítványi beszerzésből. És ez nem csak nálunk van így, hanem a gyerek hematonkológia minden osztályán vagy az országban. Sajnos a fenntartók, az önkormányzatok, az egyetemek nem képesek arra, nem tudják ezt finanszírozni. Ezért tényleg jó szándékú emberek, szponzorok, alapítványok segítenek abban, hogy ez mégis jobb legyen. Uh-huh. Sokan vannak, akik esetleg segítenek? Sokan vannak. Van, aki jelképes összeggel, de nagyon fontos, mert gondolt ránk, van, aki ezt többet engedhet meg magának, van, aki a munkáját adja. Szóval nagyon sokféle módon lehet segíteni, nem csak pénzzel, lehet más módon is, és azért nagyon sokat kapunk. De ön mennyire fontos szereplő ebben a folyamatban, hogy legyenek gépek? Mert én úgy tudom, hogy ön az, aki egyébként összegründolta ezeket a gépeket, ezt az egész osztályt. Hát fontos a szerepe az osztályvezetőnek, alapvetően fontos. Részben azért, mert hát ő látná az egészre, az egészet, hogy mire van szükség, és ő van abban a helyzetben, hogy el tudjon indulni, és próbáljon támogatókat szerezni. Hát én ezt már 10 éve csinálom legalább, és az elmúlt 5 év az már nagyon nagy mértében erről szól. Főleg, amikor a házat megépítettük, a 100 millióba került. De voltak segítőim, tényleg, tehát aki ezt a könyvet írta, vagy a filmecset, Tóth Artin, és de mások is, akik az embernek a szemét kinyitották arra, hogy ezt csinálni kell, és nem elég a betegséggel foglalkozni, nem elég a beteget kezelni, van más is, amire szüksége van a családnak, és hogyha ezt nem csináljátok, más nem fogja helyettetek megcsinálni, és jobbak lesznek az eredmények, és minden jobb lesz, hogyha erre is figyelmet és energiát fordítunk. Tehát mondjuk ezek a külső szemlélők segítettek önnek abban, hogy
hogy ön is megértse ezt a mentalitást, hogy nem csak az a fontos, csak idézőjelben, ami ott történik a kórházban, hanem ami utána az is? Így van. Én sok segítséget kaptam másoktól, mondják civilektől, akik kintják az ember szemét, és azt mondják, hogy figyelj, jó, amit te csinálsz, de te csak az osztályodban gondolkodsz, meg a betegségben, meg a van más is, ami fontos, és hogyha ezt te nem veszed észre, akkor amit te csinálsz, az nem elég, és nem lesz olyan jó. Uh-huh. És én hálás vagyok azoknak, akik az én szememet ebben kinyitották, és mellém álltak, és azt mondták, hogy lögdöstek, és azt mondták, hogy csináld, mi segítünk neked, adunk neked hát lovat, és akkor ülj föl rá, és akkor menjél, uh-huh. És így gyűlt össze az egész. Otthonról kap ilyen támogatást? Tehát mondjuk a felesége, vagy akár a szülei, család, testvérek valakitől? Hogyne, természetesen. Hát édesanyám hozzaviszi ezeket a papírokat. Tényleg? 78 ilyen éves. Aktívan benne van? Nagyon aktívan. Hozzaviszi, és ahol tud segít, és néha szórólapokat viszi. Szóval látja, hogy ez miért fontos, meg hát örül annak, hogyha sikerek vannak. És a felesége? Ő is nagyon sokat. Hát a családi háttér az egy nagyon fontos dolog. De ő is ilyesmivel foglalkozik, meg az édesanyja is? Védőnő. Édesanyám biológus volt. Hát akkor nem áll nagyon messze, tehát mondjuk érti legalább. Abszolút, igen. És a gyerekek orvosok, vagy nem? Hát a két nagy, ők hát 17 és 19 évesek, most érettségizett a lányom, a fiam az még csak fog. Lányom gyógytornász szeretne lenni. Tehát ez a vonal, ez a fiam még nem döntött el, ő most sportol. Jó, hát ebben a legkisebb az meg még, ki 15 hónapos, ő még a döntési helyzetben nem került. Csak úgy kíváncsi vagyok, hogy mennyire van elegük abból mondjuk, hogy az apjuk eltűnik időnként, és hogy a betegek között él, és kevés a szabad ideje, és a szabad idejét meg arra fordítja, hogy beszéljen olyanokkal, akik segíthetnek, vagy szóval, hogy nincs abból elegük? Nem tudom, nem nagyon jelezték ezt nekem, megértik szerintem, igen. Azt, és az fontos, hogy azt lássák, hogy ha ez nekem fontos, és ettől az ember akkor kiegyensúlyozottabb, és örülni kell minden apró sikernek. Tehát én nagyon tudok örülni annak is, hogyha új bútorok érkeznek a Demeter házba, Németországban, és egy kamion is letett csomó új bútor. Tehát ez egy akkora siker. Tehát ha az ember ezeknek úgy tud örülni, akkor más problémákkal nem foglalkozik. Ez nagyon érdekes azért is, mert sokan visszaéltek azzal a dologgal, hogyha egy mondatban szerepel a gyerek és a rák, vagy a gyerek és a betegség szó, akkor vissza lehet élni a bizalommal. Ez a két szó még használ? Még segítenek önnek, ha ez a két szó mondjuk egy mondatban szerepel? Ez a két szó, hogy egyben gyermekrák, ez általában nem szokott segíteni. Minket ez a hat, két szó, egyben. Mondjuk inkább. Hat, az emberekre hat, de én azt gondolom, hogy az alapítványok működésében nagyon nagy különbségek vannak egyébként, tehát vannak olyan alapítványok, akik rengeteget kapunk, nem csak mi, az egész gyerekonkológia nagyon sokat gyűjtenek, és nagyon fontos, és vannak, akik ezt kevésbé teszik, nem akarom ezeket nevesíteni, de nagy különbségek vannak. Én az nagyon fontos, hogy mi, az a 8 centrum, aki együtt dolgozunk ma Magyarországon a gyerekonkológia hematológia területén, mi tudjuk nevesíteni azokat, akik nekünk segítenek, uh-huh. és a betegeinek segítenek, és hogy amikor valaki 1%-ot például felajánl, akkor azokat az alapítványokat nézze meg, akik tényleg szoros kapcsolatban állnak a gyerek hemato-onkológiával. Ezt majd rá fogjuk tenni például a honlapunkra is, hogy kik azok, akik minket évről évre segítenek, támogatnak, és ezeket az alapítványokat tekintsék uh-huh. hiteles alapítványoknak, és odaadják. De azt meg tudja mondani, hogy mivel tud ön mondjuk meggyőzni valakit arra, hogy nem tudom, támogassa egy műszer beszerzését? Én mindig el szoktam hívni az osztályunkra azokat, akik ezen gondolkoznak. Megmutatom azt, hogy mit csinálunk, és akkor el tudja dönteni azt, hogy ez neki tetszik, vagy akar segíteni. Tehát oda mehetnek körülnézni, hogy mi történik? Természetesen. Sokszor viszek személyesen végembereket, és mutatom meg az osztályt. Ez egy zárt osztály, de mégis nyitott. Nyitott a szülők számára, nyitott azoknak a számára is, akik segíteni akarnak. És megmutatom, milyen lehetőségek vannak. Nem csak műszerben, hát persze. Társadalmi munkában. Hát van olyan nagy cég, akiben megállapodásunk van, a munkatársai gyógyszer, tápszergyártó cég, akik eljönnek és kifestik a Demeter házunkat, vagy szerelik a bútorokat. Tehát ez az önkéntesség is. Önkéntes munka.
Tudja, mi lepett meg ebben az egészben a leginkább, hogy vannak olyan történetek, emberi történetek, akik leírják, meggyógyultak, és leírják a folyamatot. És az, hogy nekik még az is nehéz, hogy visszailleszkedjenek a normális közegükbe, tehát amikor túl vannak mindenen, hogy elfogadják, hogy van egy ilyen betegség például, hogy az osztálytársak elhiggyék, hogy ez nem csak úri luxus, hogy az ember nem ül élő növény mellé, hanem hogy komolyan nem szabad. Ebben még tudnak segíteni? Hajaj, nagyon sokat. Van egy saját szociális munkás az alapítványnak, akinek az a feladata, hogy lemegy mindenhova, minden önkormányzathoz lemegy, ez is elmegy a családokhoz, megnézi, lefényképezi a körülményeket, mi van otthon, elmegy az önkormányzathoz, beszél azokkal, akik döntenek támogatások ügyében, minden alkalommal támogatták ezeket a családokat, ha arról volt szó, hogy egy ablakot kell cserélni valami, mert olyan valaki érkezik magával az osztályról, aki hitelesen tudja képviselni ezt, és nem egy támogatás kérelmek tűnik, amiből érkezik egy önkormányzathoz több száz vagy több ezer. Elmegy az iskolába és osztályfőnöki órát tart minden alkalommal, és elmondja a gyerekeknek, hogy vissza fog jönni a társatok a transzplantációhoz, tehát mibe segítsetek. És ezt megteszi még sokszor a kezelés első időszakában, hogy hogy tudjátok tartani a kapcsolatot a boxban lévő társatokkal, csetelni, e-mailezni, levelezni, skype-olni. Tehát, hogy ne érezze magát kiszakítva abból a közösségből, és tanárok is vannak az osztályon, két pedagógus, nagyon sokat köszönhetek nekik. Bizonyítványt adnak a gyerekeknek, és úgy mennek vissza abba az osztályba, ahonnan eljöttek. Jó, ez már az örömtelibb része ennek a folyamatnak, igen, azt hiszem. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött, és egy kicsit beszélgettünk önről, meg a munkáról. Köszönöm szépen a meghívást. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, én legközelebb is várom önöket, viszontlátásra.